el fogunk látogatni a kecskeméti gokárd pályára. Itt van az a pálya, ami fent van az interneten, és itt van az a pálya, amit én fotóztam. Egyébként ez az első videóm erre a csatornára, hogy magamról töltök fel videókat, és hogy elmegyek ide, oda, amoda, és akkor hogy ezekről készítek videót nektek ide YouTube-ra. Szóval, ha szeretnétek még ilyen tartalmakat látni tőlem, akkor iratkozzatok fel rám, és az összes videóra nyomjatok egy lájkot. Viszont akkor induljunk is el a kecskeméti gokárd pályára. Szóval most indultunk el, nagyjából 1 óra múlva már érkezünk is. Meg is érkeztünk, beregisztráltunk és kaptunk egy ilyen kis Official Race kártyát. Ha máskor is jövünk, akkor ezt beolvassák és már benne is vagyunk a rendszerbe. Itt látszódik a kis pálya. Szóval most már megvan a sisak. Az első körben nagyon sokszor kicsúsztam, mivel hogy a pálya nagyon-nagyon csúszós, rendes aszfalt, és nekem erősek voltak a gokárdok. Minden kanyarnál kb. Lementem a fűre, igazából lényegtelen. Második körbe, most lett annak a vége, és második körben már sokkal jobban tudtam teljesíteni. Szóval itt is lennénk, gokárd, végeztünk, kaptunk egy ilyen kis maszkot örökbe, szóval mindenkinek ajánlom ezt a kecskeméti gokárd pályát, mivel hogy nagyon jó, ha értékelném a pályát és a gokárdokat, hogy milyen erősek. A gokárd, annak az erőssége, hát az a baj, hogy a gyorsulásnál nem gyorsan gyorsulnak, szóval ez 10/4, a pálya viszont 10/10. Ennél jobb pályán még nem nagyon voltam. Ha tetszett a videó és még szeretnétek tőlem ilyen videókat látni, akkor iratkozzatok fel rám és nyomjatok a lájkot a videóra. Ezzel jelzve nekem, hogy még szeretnétek ilyen videókat látni tőlem.